Ha meghalok, ti terítsétek ki, sokat gyalogolt, de ellenfáradt lábaim egyenest álljanak, mint katonakoromban. Kezeimet szívemen imára kulcsoljátok, hogyha már egyebet nem tehetek, a más világon is a népszabadságét imádkozzam. Életemben mindig a korlátlan szabadság volt az ideálom, de síromat korláttal vegyétek körül, hogy se ellenség, se barom rá ne tiporhasson. Petőfi Sándor. Eltűnt, mint Petőfi a ködben, tartja a szólás. Na de valljuk be, hogy azért nem tűnhetett el csak úgy, és ezt mindig is így gondoltam gyerekként, és szerintem ezzel nem voltam egyedül. Egy olyan témába vágtam a fejszét a Petőfi üggyel, amely már előre tudom, hogy elég megosztó lesz, és azok az emberek, akik még a múlt évszázadban Petőfi eltűnése után kutattak, mindig azért hagyták abba, mert egy falba ütköztek. Olyan felszólításokat kaptak, hogy hagyja abba Sándor bátyám Petőfi legendáinak a híresztelését és terjesztését, ha nem, akkor csúnyán rá fog faragni. Ebben a videóban megpróbálom nagy vonalakban körbejárni a Petőfi ügyet. Elsősorban azt a kérdést, hogy vajon hová tűnhetett Petőfi, és hogy mi ez a nagy titkolózás az ügy kapcsán, még így lassan már 200 év múlva is. És miért van az, hogy a magyar grafológusok nem szívesen foglalkoznak Alexander Stepanov Petrovics verseinek és Petőfi Sándor verseinek összehasonlításával, és azt már most előre leszögezném, hogy ez a videó a lehető legkevesebb információt tartalmazza ahhoz képest, ami a témában elérhető. Vehetjük ezt a videót úgy is, mint egy általános ismertetőt, és hogyha bárkit is tovább érdekel majd a későbbiekben ez a téma, akkor tovább tud majd foglalkozni, és tovább tudja bővíteni majd az információi tárházát. Nem szeretném ezt a videót olyan közhelyes tényekkel teletűzdelni, amit már amúgy is mindenki ismer, és valószínű, hogy egyszer már biztos, hogy hallott. Ezért szeretném néhány érdekességgel és személyes véleménnyel kezdeni a Petőfi Sándor ügyet. Szinte biztosra veszem, hogy magyarként Petőfi Sándor nevét az 1848-as forradalomban hozzuk párhuzamba. Petőfi Sándor, mint a magyar nemzet legnagyobb és külföldön mind a mai napig egyik legismertebb költője, Petőfi a magyar nép fia, hisz egy szegény magyar ember, aki járta Magyarországot és a verseivel megtestesítette a magyar borvidéket, és úgy amblok az egész országot. Ráadásul ő volt az, aki egy politikai változást indított el az országban. Véleményem szerint ez csak egy idealizált Petőfi kép, ami szerintem egy kicsit veszít a szépségéből, ha hozzátesszük, hogy azért nem volt ő olyan szegény, hisz elég gazdag családból származott. Apja Petrovics István, ebből következik, hogy Petőfi Sándor születési neve nem Petőfi, hanem Petrovics Sándor, csak később a nevét egy picit letisztultabbá, magyarosabbá formálta. Anyja a felvidéki Hurúz Mária, apja a délvidéki Petrovics Sándor, egy sikeres vállalkozó volt, kocsmát, vágóhírakat üzemeltetett, sőt ingatlanokkal is kereskedett. Magyarul Petőfi gyerekkora nem feltétlenül a nélkülözésről volt híres. Ami pedig a nemzeti hős ideát illeti, tagadhatatlan, hogy Petőfi valóban egy a legnagyobb magyar nemzeti hősök közül, viszont egyetlen egy fejezés sem emlékezik meg arról, hogy Petőfi valóban elszavalta volna a nemzeti dalt 1848-ban. Az tény, hogy egy rövid beszédet valóban mondott a múzeum lépcsőjénél, de azt, hogy elszavalta volna a nemzeti dalt, arról sem Petőfi, sem a márciusi ifjak, sem a hírlapok nem tesznek említést. Visszatérve magára a Petőfi ideára, Petőfi az ember volt, véleményem szerint, aki a maga korában is nagyon jól el tudta adni magát. Ezt úgy értem, hogy tudta, hogy mi az, amit a nép hallani akar, és a versével magát az önképét is formálta. Nagyon sok verse szól a szerelemről, úgyhogy köztudott, hogy a nőkkel szemben elég visszahúzódó volt, és Petőfit valahol bántotta is, hogy a nők általában szinte észre sem vették. Köztudott, hogy nagyon sok verse szól a borról is, viszont Petőfi egyáltalán nem bírta az italt. Nem lehet tudni, hogy magát a borízét nem szerette, vagy csak a berúgás érzését, hisz a verseiben önmagának ellentmondásosan mindig a bor mámoráról ír. H. János úgy fogalmaz, hogy Petőfi a verseiben nem más csinál, csak mint egy jó színész, játsza a szerepét, annak érdekében, hogy az emberek a személyét szimpatikusnak találják. 1849. július 31-e, Segesvári csata. Mivel ez a videó nem magáról a csatáról szól, ezért a csata elemzésében nem mennék bővebben bele, amit tudni kell, hogy a Segesvári csatában a magyarok Bem József tábornok vezetésével az osztrákok és az oroszok ellen harcoltak. Bem József többször kérte Petőfit, sőt megtiltotta neki, hogy harcoljon, mert a csata, az valljuk be, hogy nem neki való. Bem parancs ellenére Petőfi akkor is ott volt a csatában, de nem mint katona, hanem mint szemlélő, fegyver nélkül, papírral és egy tollal a kezében. Szinte szó szerint, hisz az elmondások szerint Petőfi úgy sétált a csatamezőn, mintha nem is ezen a világon lenne, annyira megihlette őt a csata vagy a táj, hogy teljesen elmerengett a gondolataiban. Petőfi csak akkor kapott észhez, amikor már azt látta, hogy maga Bem József is menekülni kezdett az orosz lovasság elől. Petőfit a Sárpataki hídon látták utoljára, amikor a menekülés közepette gyalókai százados megragadta Petőfi karját, és kérte, hogy tartson vele a lovaskocsiján, mert gyalog nem fogja túlélni. Petőfi azt válaszolta a századosnak, hogy a lovaskocsi vezetője már biztos, hogy elmenekült, ezért ő inkább gyalog menekül tovább, és neki nincs ideje ilyeneken gondolkodni.
És az utolsó jegyzett szavai így szólnak: én inkább megyek, Isten veled. Mivel Petőfi Sándor halálának oka mind a mai napig ismeretlen, hisz Petőfi nem halottja, hanem csak egy eltűnője volt a segesvári csatának, ezért számos legenda született már az eltűnéséről. Az egyik talán legirracionálisabb, hogy Petőfi koponyáját a kifőzés után évekig pohárként használták, vagy például, hogy élve egy árokba dobták, messzet öntöttek rá és eltemették. A legendák eloszlatása érdekében térjünk rá szerintem azokra a beszámolókra, amelyek közelebb állhatnak a valósághoz. Térjünk rá azokra a fentmaradt dokumentumokra, amelyek megemlékeznek Petőfi eltűnéséről. A legnagyobb esély természetesen még a 19. században volt Petőfi sorsának a felkutatására, hisz ekkor még éltek olyan emberek, akik láthatták Petőfit. Ahogy múltak az évek, ez a kutatás egyre értelmetlenebb volt, hisz ha valaki tudott is valamit Petőfiről, azt már nem tudta elmondani. Ja, és nem szabad elfelejteni, hogy akkor az ország korán sem a nemzeti hőseként tekintett Petőfire, vagyis de viszont ezt úgy értem, hogy ha még tudták is a neve hallatán, hogy ki az a Petőfi, az arcáról már nem nagyon ismerték fel. A lényeg, hogy Petőfi felkutatásával többen megpróbálkoztak. Voltak akik, és fontos kiemelnem, hogy még a 19. században 20-30 évvel Petőfi eltűnése után voltak, akik megpróbálkoztak Petőfi megkeresésével, újságok cikkjeiben szólították fel az embereket, hogyha bárki bármit tud Petőfiről, az legyen szíves jelentkezzen. Viszont akkoriban ezt az egész témát, érdekes, ugye ez szinte azóta sem változott, szóval már akkoriban ezt az egész témát a magyar közvélemény úgy kezelte Mikszáth Kálmánnal az élen, hogy bárki, aki megpróbálkozott Petőfi honlétének felkutatásával, a közvélemény ellenvéleménye, valamint ezt csak súgva mondom, hogy a felső vezetés is, azonnal kudarcba folytotta a költő mi voltának a kiderítését. Ennek ellenére azért voltak páran, akik nem felejtették el Petőfi bátorságát, és igenis a közvélemény ellenére jelentkeztek és beszámoltak Petőfi honlétéről. Néhány ezek közül például Virág János beszámolója, aki szerint Petőfi rájött arra, hogy Görgei egy hazáruló. Petőfi sváb dióárusként folytatta, és minden dióba elrejtett egy üzenetet, amiben leírta, hogy Görgei milyen nagy áruló. És amikor jött a karácsony és az emberek feltörték a sváb dióárustól kapott diót, akkor jöttek rá, hogy Petőfi volt az a dióárus, viszont azóta senki sem látta. Kis Kálmán beszámolója szerint azért nem találták meg Petőfi sírját, mert a fővezér parancsára szándékosan jó mélyre temették, és miután eltemették, azt kérte az orosz fővezér a lovasoktól, hogy egy napig lovagoljatok a csatatéren, és tapossátok meg a földet, hogy senki ne találja meg a sírt. Majd miután egy nap lovaglás után a fővezér megkérdezte a lovasokat, hogy na, ki tudja pontosan, hogy merre van Petőfi sírja, ekkor 2 lovas jelentkezett, hogy ők még mindig tudják, és ők sajnos ugyanúgy végezték, mint Petőfi. Ezért, ha tudta is valaki, hogy hol nyugszik Petőfi, nem árult el, mert félt attól, hogy ő is ugyanarra a sorsra jut. Juhász János viszont az öregektől azt hallotta Petőfi haláláról, hogy amikor Petőfi a segesvári csatából menekült, egy fekete ruhás lovas ott termett Petőfi mellett, és azt mondta, hogy ülj fel, Sándor, és elmenekültek. Azt, hogy ki volt az a lovas ember, azt senki sem tudja, viszont Petőfi egyszer csak leugrott a lóról, és egy mocsárba bújt el. Viszont az oroszok megtalálták a bujkáló Petőfit, és Szibériába vitték. Az első világháborúban Gyóni Béla katonatiszt megtalálta Petőfi sírját Szibériában, és haza akarta hozni, de nem hozhatta haza, mert a háborúban ő is ott veszett Szibériában. Lászlófi Imre a Szabadka naplóban 1940-ben megjelent egy cikket, amelyben Sztrogeljev Nikolajevics Vlagyimir tábornok azt mondta, hogy ő tudja, hogy ki volt az a Petőfi Sándor, hisz ő volt a sógora. Vlagyimir tábornok úgy emlékezik vissza Petőfire, hogy Petőfi mint nyelvtanító került a házukba, és angolt és franciát tanított magának, Vlagyimirnek, nővérének Xéniának és bátyjának Bogumilnak. Vlagyimir hozzáteszi, hogy bár nem emlékszik pontosan, de azt tudja, hogy béna volt a bal keze, hiányzott 2 ujja, és valamelyik lábára bicegett. Petőfi az édesapja után miatt került Vlagyimirék házába, ugyanis miután Petőfi fogságba esett, az oroszok megtaláltak nála egy francia és angol szótárt, és nagyon sok verset. És mivel Vlagyimir apja Petőfit egy nagyobb megbízható embernek tartotta, ezért a munkatábor helyett nyelvtanításra ítélte az otthonában, azonban Petőfi az egyik éjszaka során elszökött Vlagyimir nővérével, Xéniával. És elég sokáig szökevényként keresték őket, majd el is fogták őket, majd katonai fogházba kerültek. Xénia a menekülés és a fogház miatt teljesen megtört, és egy katonai rabkórházban halt meg, mint Vengerov Petrovics Alexander felesége. Xénia halála után férjét, vagyis Vengerov Petrovics Alexandert életfogytiglani kényszermunkára ítélték, és egy bányában vesztette életét. Ezen feljegyzéseken kívül van még jó pár ilyen feljegyzés, van, amelyik szinte ugyanezeket írja le, valószínűleg egyes legendák olyanok voltak, mint a pletyka, és szájról szájra terjedtek, egyes leírások pedig csak apró részletekben tértek el az előbb összefoglalt beszámolóktól, viszont szerintem térjünk rá az egyik legvalószínűbb elméletre, miszerint Petőfi Sándort a segesvári csata után Oroszországba vitték, ahol
ahol idézőjeles fogságban élte le a hátralévő életét. Szerintem a legegyszerűbb az lesz, ha felolvasom az 1989-es Petőfi expedíció eredményét, idézem, mivel a koponyán és a vászcsontokon egyetlen olyan jelleg sincs, mely ellentmondan a Petőfi Sándor testi adottságaival, viszont az irodalomból ismert összes jegyek, farkasfog, homlokfogak, testi sérülések megtalálhatóak a csontvázon, ezért felelősségünk tudatában kijelentjük, hogy az 1989. július 17-én a Barguzini 7-es számú sírban talált csontváz azonos Petőfi Sándoréval. Nem tudom, hogy összegezzem a Barguzini eredményeket, vagyis azokat az eredményeket, amelyek során a Barguzini temetőben a magyar, szovjet és amerikai akadémikusok találtak egy Petőfiével megegyező csontvázat, és a következő percekben az egyszerűség kedvéért végigmegyek Petőfi ismertető jegyein és a Barguzinban talált holttest ismertető jegyein is. A baloldali oszlopban láthatóak Petőfi ismertető jegyei, a jobb oldalon pedig a barguzini eredmények. Először is, mint minden antropológiai vizsgálatnál, először a vizsgált csontváz neme a fő kérdés, hisz mint tudjuk, Petőfi Sándor férfi volt, viszont a Barguzinban talált testről sokáig nem tudták eldönteni, sőt mind a mai napig vita folyik azt illetően, hogy milyen nemű, mert rendelkezett női és férfi ismertető jegyekkel is. Az oroszok és az amerikaiak azt mondták először, hogy egy férfi test, majd később azt mondták, hogy egy női test, az angolok azt mondták, hogy férfi, a kínaiak azt mondták, hogy férfi, szóval ebben nincs egyértelmű álláspont, viszont csak azért, mert nadrágban temették és nem szoknyában, mint úgy általában akkor a nőket, ezért a mérleg nyelve a férfi felé hajlik. Petőfi egyik ismertető jele a bal szemfoga, amiről maga Jókai is megemlékezik, és úgy írja, hogy bal felől egy szemfoga ferdén előre nőtt. A barguzini koponya egyik fő ismertető jele a baloldali előre álló szemfog. Ez megegyezik. Ezen kívül, ami még megegyezik, azok az alsó metszőfogak, amelyek nagyon tólódtak. A magas homlok, a mélyen fekvő orgyök, a mély szemüreg, a keskeny és a magas járomívek, az állkapocs, az állcsúcs, a hosszú nyak, a keskeny vállak, a gicsi mellkerület, a karhossz, a csípőszélesség, amit egyébként úgy hasonlítottak össze, hogy maradtak fent Petőfi által viselt nadrágok. Az izomtapadási felszínek a bal kéznél erősebbek, ami azt jelenti, hogy az elhunyt balkezes volt, és mint tudjuk, Petőfi is balkezes volt, valamint a combcsonton és a sípcsonton az izomtapadási felszínek szintén nagyon erősek voltak, ami azt jelenti, hogy az elhunyt szeretett gyalogolni, és mint tudjuk, Petőfi is nagyon szeretett gyalogolni, hisz arról írt, hogy gyalog indult el Debrecenből Pestre. Jókai úgy emlékezik meg Petőfiről az egyik szösszenetében, hogy idézem, Petőfi ballábának ferdessége. Nos, a Magyar Tudományos Akadémia a moszkvai elemzéskor még jegyzőkönyvbe is foglalta a csontváz bal sípcsontjának csavarodását. Ami pedig a koponyát illeti, Petőfi koponyája legalábbis a róla készült festmények alapján megegyezik a Barguzinban talált koponyáival. Igaz, hogy ez esetben nem lehet olyan pontos az eredmény, de ez is tovább szűkíti azt a bizonyos kört. Testmagasság. Petőfi 166 cm volt, az antropológusok szerint a halott magassága 165 és 166 cm között van, szóval ez is pont megegyezik. Mint tudjuk, Petőfi valódi neve Petrovics Sándor, vagyis mondhatjuk azt, hogy Alexander Petrovics. A kutatások szerint Barguzinban élt egy költő az 1850-es években, akit Alexander Sztyepanovics Petrovicsnak hívtak. A barguzini sír a vizsgálatok szerint 1856-os, az elhunyt pedig körülbelül 33 éves lehetett. És mint tudjuk, Petőfi 1823-ban született, vagyis ha minden igaz, akkor az életkor is stimmel. A Sztyepanovics név az István megfelelője, ami azt jelenti, hogy a Barguzinban élő költő nevének magyar megfelelője Petrovics István Sándor. Petőfi édesapját Istvánnak hívták, szóval ebből kiindulva lehet, hogy később az apja nevét is felvette, és egyben ugye visszavette a szlávosabb Petrovics nevet. Amit még hozzátennék, az Schwigel Ferenc fényképes hagyatéka, aki orosz fogságba esett, és a holmiai között találták ezt az 1943-ban készült fényképet. Tudom, hogy a minőség elég gyér, viszont jobb formában nem lehető fel. A fényképen egy sírfelirat látható, amely igazolja az előbb elmondottakat. Egészen pontosan az olvasható rajta oroszul, hogy Alexander Sztyepanov Petrovics, magyar őrnagy, költő. Meghalt Iliszunszban 1856. május. Ázsia. Amit ehhez hozzá kell tenni, hogy ezek alapján Iliszunszban halt meg, és az expedíció során kiderült, hogy a barguzini rabok a pár kilométerre lévő Iliszunszhi erdőben dolgoztak, és aki itt halt meg, azt nem engedték itt eltemetni, mert itt nagyrészt a buddhisták élnek, és azokat, akik elhunytak, vissza kellett szállítani Barguzinba, mert a buddhisták nem egyeztek bele, hogy az ő fügyeiken bárkit is eltemessenek. A barguziniak, mármint a barguzini lakosok a Barguzintól keletre lévő, főként buddhisták és mongolok által lakott területeket már
Ázsiának tekintik, ezért is szerepel ezen a sírfeliraton, hogy Ázsia. Legalábbis ez a magyarázat, bár nem értem, hogy miért kell megmagyarázni ennyire, mert Barguzin is maga Ázsia, csak gondolom az oroszok így szeretnék megkülönböztetni magukat a buddhistáktól. Ugye említettem, hogy Alexander Stepanov Petrovics, és mint az állítólagos sírfeliratán is olvasható, magyar őrnagy és költő volt. Nos, ha Petrovics valóban költő volt, akkor miért nem írt verseket Oroszországban? De írt, csak már inkább oroszul. A következő percekben ezeket a verseket elemzem, és kiemelem azokat a pontokat, amelyek egyezést mutatnak Petőfi Sándor verseivel. A jobb oldalon látható Alexander Stepanov Petrovics oroszul írt verse, az Álmok, ami a Bajkál című lapban is megjelent 1984-ben, középen ennek a magyar fordítása, bal oldalt pedig Petőfi Sándor egyik verse. Én nem vagyok verselemző, ezért ezt inkább szakértőkre hagyom, mégpedig Szuromi Lajos verstanos professzor írt elő egy elemzést. Azt írja, hogy Petőfi versei között nagyon ritka, sőt egy verse van, ami 8-9 jambikus periódusban írt, ez pedig a bal oldalt látható Véres napokról álmodom című verse. A középen látható Álmok című vers szintén 8-9-es periódusban lett írva. Mindkét vers 6-6 strófa, szakaszonként 4-4 sor. Külső formájában és verselésben az Álmok című vers testvére a Véres napokról álmodom című versnek. Az egyetlen eltérés a két vers között a rímekben van, hisz amíg a Véres napokról álmodom félrímes, addig az Álmok című vers keresztrímes. A szakértők szerint, és most ezt nem én mondom, a versek írójának ismerniük kellett a másik verset. Mindkettő versben megtalálhatóak olyan egyértelmű jelek, a sorok száma, a strófák száma, a jambusimetrum, a szólamtagolása, a bimetrizálás, szinte ez a két vers szinte egymás testvére. A Szuromi Lajos nem csak az előbbi két verset hozta párhuzamba egymással, hanem az alábbi két verset is. Bal oldalt Petőfi Sándor az Utolsó ember című verse, jobb oldalt pedig egy Barguzini dalszöveg, amit Gurjevics és Eliaszov gyűjtött össze 1927-ben Barguzinban. Barguzinban az utóbbi évtizedekben nagyon sok szakember megfordult már, köztük a több mint 20 nyelven beszélő Nehéz Mihály műfordító, aki a levéltárak és a könyvtárak átkutatása után talált több mint 24 verset, és azokat fordította le. Egy ilyen vers látható ezen a képen is, ami a műfordító szerint egyértelműen Petőfi Sándortól származik, és ezeket a verseket nem maga Petőfi írta, hanem a barguzini plébános jegyezte fel őket, sőt a barguziniak népdalként is ismerték ezeket a verseket. Petőfi elméletileg 3 álnéven írta a verseit, az első ugye a Petrovics, a második a Petifájev, a harmadik pedig az Ander. A Petrovics ez esetben ugye azért álnév, mert ő Petőfinek gondolta magát, a Petifájevet a Petőfiből alakította, az Ander pedig gondolom az Alexander. Azért kellett álnével írnia, mert Oroszországban számüzetésben volt. Nem jöhetett haza, mert akkor szinte azonnal a biztos halál várt volna rá. Ezen a képen az Erős az én lelkem című verse látható, az utolsó sorokban az olvasható, az aláhúzott rész, hogy szeres, higgy, remélj, mert vagyok. Petőfi utolsó levele, amit feleségének írt, még a segesvári csata előtt 9 nappal, az hasonlóan végződik, higgy, remélj, szeress. A két vers egyezéséből olyan, mintha a számüzetésben élő Petőfi megpróbálta volna kijátszani a levelezési tilalmat, és így szeretett volna üzenni otthoni feleségének. Úgy szerettem volna elkészíteni ezt a videót, hogy mindkét oldalra annyi információt pakolok, hogy még egyensúlyban legyen a mérleg, viszont arról szinte semmilyen adat vagy bizonyíték nincs, hogy Petőfi Sándor valóban a segesvári csatában halt meg. Nagyon sok sírt felkutattak, de egyikben sem találták meg Petőfi nyomát. Ezt az oldalt, mármint azt, hogy Petőfi Segesvárnál hunyt el, csak az bizonyítja, hogy az elfogadott álláspont szerint itt látták utoljára. Azért mondtam, hogy az elfogadott álláspont szerint, mert nagyon sok olyan napló és feljegyzés előkerült, miszerint az emberek szerettek volna beszélni Petőfi eltűnéséről, és szerették volna nyilvánosságra hozni a döntő bizonyítékokat, de ezt nem tehették meg. Franz Fiedler BEM vezérkarának egyik tisztje egy naplóban leírja, amit csak már a dédunokája Falusi Pál Ottó hozott nyilvánosságra, hogy Petőfi Sándor nem halt meg. Azt írja, hogy távcsővel láttam, hogy Petőfit 2 kozák utoléri, az egyiknek sikerült őt megszúrnia. Megkerestük Sándort, térd sérülése volt, hiányzott 3 ujja, bekötöztük, elláttuk, egy kocsira raktuk, és Segesváron egy házba vittük és rázártuk az ajtót annak érdekében, hogy Petőfi nehogy a császár kezébe kerüljön. Egyébként a Barguzinban talált csontváznak szintén hiányzott 3 ujja, de ugye ezt nem lehet bizonyítékként felhozni, mert ez csak összesen 2 forrás említi meg, viszont ez a tény is szűkítheti azt a bizonyos kört. Még késztetést érzek arra, és
És tényleg nagyon sok ilyen apró részlet van az ügyben, de ez szerintem érdekes. Muszáj, hogy megemlítsem Huzsik Fedort, aki talált egy cédulát a csatatéren, amire egy haldokló katona azt írta, hogy Petőfi nem halt meg, elvitték az oroszok. Huzsik Fedor miután megmutatta ezt a cédulát a közeli ismerőseinek, pár nappal később kopogtattak az ajtaján és 10 év várbörtönre ítélték. Nos, mint mondtam, több kutatás is történt a Barguzini és a környéken található könyvtárakban, iratokban, és még több lenne, ha a kutatást már nem sokkal Petőfi eltűnése után elkezdték volna, hisz volt egy tűzvész, amiben nagyon sok dokumentum odaveszett. Még Jókai is ír Petőfiről, nem sokkal az eltűnése után, hogy olyan hírek jönnek, miszerint Petőfi Oroszországban van, induljunk és keressük meg, de ezt valamiért akkor senki sem vette komolyan. A lényeg, és amire most ki akarok térni, mert szerintem érdekes, hogy Petrovics egy ólombányában dolgozott, sőt ez nem is munka, hanem inkább kényszermunka volt. Ebből az ólombányából csak akkor szabadulhattak a rabok, ha már látszott rajtuk, hogy már nem bírják, és ilyenkor családoknál helyezték el őket, persze kimondottan nagy felügyelet alatt. Alexander Petrovics Barguzinban nem csak verseket írt, nem csak színházban szerepelt, és nem csak kényszermunkát végzett, hanem az anyakönyvi iratok szerint felesége is volt, akit Kuznecov Annuskának hívtak, aki egykorú volt Petrovics-sal. Nagyon szerettek volna megházasodni is, de mivel Annuska nagyon vallásos volt, és csak úgy lehetett templomi esküvőjük, hogyha Petőfi felveszi Annuska vallását, de ez nem történt meg, és azt nem lehet tudni, hogy miért. Petrovicsnak született egy fia, Dimitri, aki 1852-ben született. A családfa szerint Dimitrinek szintén egy fia volt, Nikolaj, Nikolajnak pedig 2 lánya és egy fia. Ezen a képen Alexander Petrovics legidősebb dédunokáját látjuk, Maját, akinek az elmondások szerint ugyanúgy kiállt a bal felső szemfoga, pont úgy, mint Petőfinek. Ezen a képen a másik lány dédunokáját látjuk, Svetlánát, ezen a képen pedig az egyetlen fiú dédunokáját, Szlávát. És most, hogy már levezettem Alexander Petrovics családfáját egész a dédunokákig, szeretnék rátérni a Kuznecov névre. Ugye, mint mondtam, a Barguzini Petrovics valamiért nem akarta átformálni a vallási hitét, ezért nem tudtak Annuskával hivatalosan is megesküdni, hisz ekkor még csak az egyházi házasság számított hivatalosnak Oroszországban. Ennek a következménye az lett, hogy azért nem Petrovicsnak hívják az unokákat és a dédunokákat, mert nem született házasság, ezért így lettek Petrovics unokái Kuznecov néven anyakönyvezve. Néhány szó még az unokákról. A szakértők szerint a Barguzini Petrovics egy európai ember volt, mert az unokái és a dédunokái is olyan arcvonásokkal rendelkeznek, mint amilyen magának Petőfinek volt, és amilyen arcvonások nem jellemzőek az oroszokra, ilyen például a magas homlok, mély szempár, a nagy orr és a keskeny áll. Nagy vonalakban megpróbálom összefoglalni ezt az egész kabarét, és sajnálom, hogy ezt a szót kell, hogy használjam, de ami a Barguzinban talált csontokat illeti, valóban egy nagy kabaré az egész. Először az oroszok és az amerikaiak azt mondták, hogy egy női testről van szó. A csontokat össze-vissza hordozták Oroszországban, elvileg az egyik ilyen úton megrepett, majd Amerikába vitték, ott megállapították, hogy női csontokról van szó. Az angolok a kromoszóma vizsgálat alapján férfi csontoknak gondolják, a kínaiak viszont DNS vizsgálatot is végeztek a csontokon, anyai ágról, amíg ma élő rokonok beleegyeztek, és arra jutottak, hogy a Barguzinban talált csontok 99%-os egyezést mutatnak Petőfi édesanyjának leszármazottaival. Ami bizonyíthatná, sőt egyértelműsíthetné a választ, hisz ennél pontosabb és egyértelműbb eredmény nem hiszem, hogy születne, viszont a Magyar Tudományos Akadémia tartja magát az 1990-ben hozott döntéshez, miszerint a Barguzinban talált test egy nőé. Mint később kiterült, és nem szeretnék a politikába belemenni, viszont a Petőfi ügyből sajnos politikai kérdést csináltak. Mivel a Barguzini expedíció az szinte az 1990-es rendszerváltás idején zajlott, és mint az később kiderült, csak azért mondták az oroszok azt, hogy a csontok egy nőtől származnak, mert azt az üzenetet kapták Magyarországról, hogy legyenek szívesek a csontváz nemét nőnek minősíteni, mert ez a nemzeti magyar érdek. Az oroszok a csontokat szerették volna Magyarországra küldeni, de a magyar külügyminisztérium ezt megtagadta, mindeközben azt vallotta, hogy az oroszok nem adják ki a csontokat, miközben az oroszok azt mondják, hogy nem kell a magyaroknak az ő puskinjuk. És az már csak habatortán, hogy pont ebben az évben, mármint akkor, amikor a DNS mintákat kellett volna venni Petőfi anyjának a sírjából, annak érdekében, hogy a DNS vizsgálat eredménye 100%-os legyen, egészen véletlen, hogy pont ugyanebben az évben Petőfi anyjának sírját kordonokkal vették körbe, restaurálás címszó alatt, és máig senki sem tudja, hogy hová tűntek Petőfi édesanyjának a csontjai. Az anyai ágú vizsgálatot azért sem lehet elvégezni, mert Hrúz Mária testvérének sírja felé egy 10 emeletes panelházat építettek, az édesanyjára pedig szintén egy házat építettek, szóval a Petőfi
anyai ágú vizsgálatot nem lehet elvégezni olyan pontossággal, hogy ezt a Magyar Tudományos Akadémia tényként el is fogadja. Voltak olyan vizsgálatok is, amelyekből már nem volt sok hátra az eredményhez, viszont a minták idővel elvesztek, mert senki sem volt hajlandó kifizetni a DNS vizsgálat árát. Az amerikai arcrekonstrukció során az az eredmény született, hogy a Bargózinban talált csontok 1/2 milliárdhoz pontossággal, de kijelenthető, hogy azonosak Petőfi csontjaival. Ez már szinte egyértelmű eredmény, viszont van egy vizsgálat, egyetlen egy vizsgálat még hátra van a 100%-os eredményhez, ami pedig nem más, mint az anyai ágú DNS vizsgálat, viszont Hrúz Mária csontjai nem tudni, hogy hol lehetnek, mert csak úgy eltűntek egy rekonstrukció alatt során. Alexander Stepanov Petrovics csontjait mind a mai napig őrzik valahol, azt nem lehet tudni, hogy pontosan hol, de biztosak lehetünk abban, hogy nagyon jól el van rejtve, és egyébként azért is kellett így eldugni, hogy valaki nehogy kikérje egy vizsgálatra, amely vizsgálatok során nehogy véletlenül csak úgy elvesztenek a csontok. És egyébként azért nem temetik el a csontokat, mert ha visszatennék a csontokat a földbe, akkor azok egy év után elporladnának, hisz azok már a kiásás követően oxigénnel érintkeztek. Arra várnak az illetékesek, hogy valamilyen oknál fogva sikerüljön egy olyan DNS vizsgálat, amely mellett a Magyar Tudományos Akadémia már nem tud csak egy legyintéssel elmenni. Van egy olyan véleményem, teóriám, gondolatom, hogy a Magyar Tudományos Akadémia azért olyan, mintha nem venne tudomást a kutatásokról és a vizsgálati eredményekről, mert olyan, mintha félnének attól, hogy az egyetlen igaz magyar talán nem is volt annyira igaz magyar. És ezt így nem lehet tálalni a népnek, hogy Petőfi mégse tűnt el, hanem Oroszországba ment és ott alapított családot, és azt még nem is mondtam, hogy egyes források szerint nem csak egy, hanem 2 különböző nőtől is születtek gyermekei. Mert ha ezt így tálalnák a népnek, akkor lehet, hogy a rossz oldalra billenne és átértékelődne az idealizált Petőfi kép a magyarokban. Viszont ami talán csekély vigasz lenne az az, hogy Alexander Petrovics olyan verseket írt Oroszországban, amelyek egyrészt a szerelemről szóltak, vagyis leírta, hogy megtalálta az igaz szerelmet, viszont ami talán csekély vigasz lenne az az, hogy minden versében a honvágyáról írt. Ő nagyon haza szeretett volna jönni. Az ok, amiért nem jött, az az, hogy szinte minden lépését ellenőrizték, és egyes teóriák szerint talán azt is gondolhatta, hogy ez a Magyarország, onnan őt elhurcolták, már nem létezik, hisz ki tudja, hogy milyen híreket kapott a messzi Szibériában az oroszoktól. Lehet, hogy olyan híreket kapott, amelyekből egy szó sem volt igaz, viszont ezt Petőfi nem tudta ellenőrizni, ezért lehet, hogy azt gondolta, és mivel tudta, hogy ő innen már soha nem mehetett haza, ezért megpróbálta a maradék idejét a lehető legnagyobb boldogságban élni. Én úgy gondolom, hogy hiába félünk az igazságtól, az még a tényeken korán sem változtat, mert ő nagyon is haza szeretett volna jönni, honvágya volt, de nem tudott hazajönni. A másik kérdés, ami még bennem van, hogyha az Oroszországban talált verseket valóban Petőfi Sándor írta, amelyben ugye vágyakozik haza, a kérdésem az az, hogy ezt ő mennyire gondolhatta komolyan. Tényleg vágyott haza, vagy csak így szerette volna életben tartani azt a képet, miszerint ő Szibériában is igaz magyar maradt, és még a távoli Oroszországban sem lankadt semmi abból a Petőfiből, amit a magyarok megismertek. Lásd például bordalok, amelyeket szintén úgy írt, hogy nem szerette az italt. Ugye Alexander Stepanov Petrovics svégelfotója alapján 1856-ban hunyt el. És ami így utólag már tény, és utólag már sovány vigasz, de egy évvel később, 1857-ben az oroszok hazaengedték a bargózini munkásokat. Magyarul, ha Petőfi egy évvel többet él, akkor már lehet, hogy nem Oroszországban, hanem Magyarországon végződik az élete, bár itt jön az a kérdés, hogy akkor már otthagyta volna szerelmét Annuskát és a már 4 éves kisfiát Dimitrit. Az első világháborúban több olyan dokumentált eset is történt, amikor magyarok orosz fogságba estek, és ott alapítottak családot. Azért, mert az oroszok azt mondták nekik, hogy Magyarországnak már annyi. Annak érdekében mondták ezt nekik, hogy mi kedvük se legyen hazajönni, más kérdés, hogy amúgy nem is tudtak volna. Több olyan történet is felelhető, hogy a feleség és a gyerekei itthon várják a háborúból hazatérő férjet, de a férj valamiért sosem érkezik meg. Aztán egyszer csak 20-30 év múlva érkezik egy távirat, miszerint a férj meghalt Oroszországban is, volt egy felesége és voltak gyerekei. Aztán a magyar feleség csak néz egy nagyot, hogy akkor miért nem jött haza, hogyha tényleg élt Oroszországban. Hát azért, mert egyrészt nem tudott, másrészt pedig azért, mert átmosták a világ képét. Egy jó ideig az oroszok valóban tagadták, hogy bárkit is a segesvári csatából orosz fogságba vittek volna, viszont ma már dokumentált fejezések vannak róla, hogy a segesvári csatából 800 embert vittek az oroszok szibériai fogságba, köztük egy magyar költőt, Petőfi Sándort is. Legalábbis ezt állítja Alexej Trivonyenko, orosz professzor. Azt, hogy ez igaz-e, azt én mindenkire rábízom, és még hozzá szeretném így csapni a videó végére, hogy mondani bármit lehet, de jó lenne ezt dokumentumokkal is
igazolni és nyilvánosságra hozni ezeket a fejezéseket. Viszont azt nem szabad elfelejteni, hogy minden ilyen dokumentum megvan az oroszoknál, és le van pecsételve, mint szigorúan titkos dokumentum, és csak abban az esetben adják ki az oroszok, ha ezt az MTA is kérvényezi. Érthető, hogy nem adhatják ki csak úgy bárkinek, hogy majd végül elvesztem. Ez teljesen érthető. Viszont, mint tudjuk, a Magyar Tudományos Akadémia ezt nem kéri. Mert ha bár kellő bizonyíték hiány, és ez szerintem nagyon jól tükrözi a Petőfi igazságtól való félelmünket, hogyha bár kellő bizonyíték nincs rá, de Petőfi akkor is Segesvárnál tűnt el, és ott is halt meg 1849-ben, pont úgy, mint hogy a Nemzeti Dalt is elszavalta 48-ban. Így végszóként és utolsó mondatként lehet, hogy úgy tűnhet, hogy én nagyon ilyen Petőfi ellenes vagyok, viszont ez nem így van, és én nem vagyok Petőfi ellen, hanem csak inkább a hazugság és a manipulált történelme ellen. Mert szerintem, hogyha kiderülne az igazság, az nem enyhíteni a tüzet, sőt, csak még világosabbá, magyarul még hitelesebbé tenné, mert a szinte tagadhatatlan, és nincs olyan tény, ami ezt halványítaná, hogy Petőfi volt az ember, aki igenis összeszedte a bátorságát, és igenis kiállt a magyarok érdekei mellett, és szerintem ebből kifolyólag megérdemelni azt a tiszteletet, hogy olyan helyen is úgy pihenjen, ahogyan azt ő szerette volna. Lezárásként meg szeretném köszönni minden csatornatagnak a támogatását, és minden nézőnek azt, hogy meghallgattátok a szavaimat, és megosztó gondolataimat. Most viszont akkor sziasztok!